A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara, valamint a Tolna megyei szervezet közös rendezvényén számos újdonságról, digitális megoldásról hallgathattak meg előadást az érdeklődő cégvezetők. Fischer Sándor, a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke azt mondja, ezekre a rendezvényekre azért van szükség, hogy a vállalkozók képesek legyenek alkalmazkodni a folyamatosan változó körülményekhez. Ha ezeket meghallgatja, alkalmazza, a vállalkozása könnyebb lesz, és jobban tud alkalmazkodni az igényekhez, illetve tudja fejleszteni a vállalkozást. Heilig Zoltán egy informatikai cégvezetője a home office, vagyis az otthoni munkavégzésről tartott előadást. Az adatfeldolgozó szoftverek készítésével foglalkozó cég segítségét sokan kérték a járvány kitörésekor. Akkor Tolna megyei ügyfeleik 30-40%-a vezette be az otthoni munkát a cégnél, de ez az arány jóval alacsonyabb jelenleg, mondja Heilig Zoltán. Volt olyan ügyfelünk, ahol mind az 50 irodista körülbelül haza lett küldve. Nyilván fizikai dolgozók nem tudták ezt alkalmazni, de az irodai dolgozók haza lettek küldve. Van olyan ügyfelünk is, ahol ezt elosztották, tehát hogy meglegyen a távolságtartásra a lehetőség, azért, hogy irodánként egy-két ember maradt bent a cégnél, a többiek pedig otthonról dolgoztak. Esetenként akár időnként cseréltek. Elsősorban irodai munka végezhető otthonról. Általános szabály, hogy a munkáltatónak kell adnia az ehhez szükséges eszközöket, vagyis a telefont, okos eszközöket, laptopot, internetet, esetleg magánhálózatot. Az eszközök használatáról, a céges dokumentumok eléréséről, a biztonságos munkavégzés otthoni körülményeiről szintén a foglalkoztatónak kell gondoskodnia. A szakember hozzátette, ahhoz, hogy a dolgozók a cég hálózatán keresztül tudjanak dolgozni, a vállalkozás központjában is erősebb internet elérésre van szükség. Heilig Zoltán tapasztalatai szerint sok munkáltató nem az informatikai eszközök beszerzése miatt nem akarja, hogy a dolgozói otthonról végezzék munkájukat, hanem azért, mert bizalmatlanok és féltik a cég adatait, pedig megfelelő vírusvédelemmel ez a veszélyforrás elkerülhető. De egyéb akadálya is vannak a távmunkának. A másik akadály, hogy attól fél a vezetőség, hogy nem tudják ellenőrizni, hogy a dolgozók dolgoznak-e egyáltalán abban az időszakban, és erre is vannak egyébként a rendszerek, projektkezelő, illetve a munkaidő nyilvántartó rendszerek, amiket akár föl is lehet telepíteni az otthoni vagy a hazavitt számítógépre, ahol a dolgozók be tud blokkolni. Hamarosan az országgyűlés elé kerülhet a munkatörvénykönyvének módosítása, melynek célja az otthoni munkavégzés rugalmasabbá tétele. Amennyiben a parlament megszavazza a módosítást, a munkavégzés helye és módja azon múlhat, hogy a munkadó és a munkavállaló miben állapodik meg.